Üdvözlöm Önöket, kedves nézőink! A Kispálya című műsor idei utolsó adását látják. A Városi Elitliga 13. fordulójában az élmezőny helyezéseit illetően különösebb változás már nem történt. Az őszi bajnok Turulány a fészeképítőkkel találkozott. A Városi Kispályás Bajnokság utolsó fordulójában Turulány fészeképítők találkozó. Ez a záró összecsapása az őszi idénynek, a 13. forduló utolsó találkozója tehát, ami végül is túl sok jelentőséggel már nem bír, hiszen a Turulány az őszi bajnok, a fészeképítők pedig a középmezőnyben helyezkedik el. Kékmezben a Turulány, jobbról balra még a fészeképítők, narancssárgában ellentétes irányba támad. Őrsi felé szállt a bedobás, aztán most a Turul dobhatja be a labdát, Farkas nem tudta levenni, kissé körülményes volt, és jól hozzák ki a narancsmedvesek a labdát. El is jutottak a Turul kapujáig, azonban a hálót már nem tudták veszélyeztetni. Kis Vinicai húzza le. Farkas szerel, és a labda ismét Vinicai kapusé. Őrsi sarokkal próbálta tovább tenni a játékszert Víger felé, azonban némi technikai hiba csúszott a megoldásba, így meghiúsult az átadás. Mint mondtam, a Turulány az ősszel remek idényt produkált, hiszen vezetik a tabellát, és már az előző, azaz a 12. fordulóban eldőlt, hogy őszi bajnokként köszönthetjük őket. 9 győzelmet maradtak, és 2 vereséget szenvedtek, csupán 27 ponttal rendelkeznek jelen pillanatban. Az utánuk következő Fedél Kft. 26 pontos, tehát ő már lejátszotta minden mérkőzését. Őrsi, a kapufáról jön ki a labda. Kozár. Kis. Kis Gábor. Farkas, Víger szerelte keményen, mert tovább a játék, nem történt szabálytalanság. És Farkas István 2 perces kiállítása törlesztett, a Turulány 18-as számú játékosa. Ezért jár a 2 perces büntetés. Ozár, Szilágyi. Molnár lépett volna ki, egy hajszállal lekésett, azonban a fészeképítők támadását meghiúsította. Kis Molnár. Szilágyi. Kis Gábor.
zár. Szilárdra felé szállt volna a labda, érzésem szerint, és ez... Igen, én úgy láttam, hogy beleért egy kékmezes játékos a labdába, így szöglet lett volna a dologból, azonban a játékvezetők nem így gondolták. Kirúgással folytatódott tehát a játék. Kis Róbert. Igen, keményen őrzik. És kiharcol egy szabad rúgást. A fészeképítők jelenleg 11 forduló után, illetve 11 mérkőzés után 9. a bajnokságban. 3 győzelmet arattak, 2 döntetlen és 6 vereség áll a nevük mellett. -2-es a gólarányuk, és 11 pontjuk van. Szilágyi. Giger lecsúszik a lábáról. A 6. percben járunk. 0-0 a mérkőzés állása. Kis Róbert. Molnár. Őrsi. Molnár lövi el, és levágódik az egyszemélyes sorfalról. És ott van az első gól. A bedobás után végül is Molnár Tamás talált a hálóba. 1-0-ra vezet a Turullány a mérkőzés 7. percében. Levágódik a lövés, és nem is volt veszélytelen, a felső lécről hagyja el a labda a játékteret. Megpattant egy Turullány védőn. Így szögletet rúghat a fészek. Molnár. Kis. Farkas. Molnár Tamás a gólszerző, Kis Róberthez. Farkas. Kozár. Szilágyinak volt egy picit hosszú. Robertet csapták most be egy csellel. Molnár kéri és kapja is a labdát, merre veszi, aztán Kozár lép közbe jókor. Vinicai. Körsi. Farkas, Kis, szép játék, Molnár, Kis Róbert és Vinicai vetődik ki a labdára. Pillanatokon belül ott termettek a Turull támadói a fészek kapuja előtt. Molnár, Kozár, még mindig tartja, aztán kirúgja a labdát az oldalvonalon túlra. Bedobás a Turullnak. 10. perc, 1-0-ás Turull vezetés. Farkas. Molnár. Kozár szerelt végül. Őrsi. A kivetődő feketéről hagyta el a labda a játékteret. A
azonban még visszapattant Őrsire ezek szerint a játékszer. Mert hogy kirúgást ítéltek a sípmesterek. Őrsi. Szilágyi. Kozár. Őrsi nem találta a labdát. És most a fészek dobhat. Viger mellé. Közben Viger és Molnár Tamás ütközött. És Molnár fájdalja a lábát. Most már azonban minden rendben van. Nem kér cserét, marad a pályán. Őrsi. Kozár. Szép játék, Molnár, Farkas, Vinicai hárít. Ügyesen passzolták ki a turul támadói narancsvédelmet. Kis Gábor dobja haza a labdát. Kis Robert. Egy távoli lövés, és nem is volt veszélytelen. Farkas robbant be, a labda azonban elszállt a kapu előtt. Viger. Kis Robert volt szabálytalan. Vigert billentette ki az egyensúlyából. Szabad rúgás jár ezért. Labda mögött Szilágyi, aki el is lövi. Tizennegyedik perc. 1-0 a turul lányjavára. Tud lefordulni. Nauza állította meg. Kis Robert kéri ki a 3 métert. Előtte Őrsi mellett, aki a sorfalat alkotta, Vincei azonban állította a lövést. Kis Gábor bedobása. Farkas. Nauz. Szilágyi. Hát ez egy csúnya szabálytalanság volt, 2 perces kiállítás, ezért Kis Robertnek bizony nem a labdát vette célba. Egy újabb ember előnt át a fészeképítők együttese javára.
Magda. Őrsi fölé. Kis Gábor. Szilágyi. Feketének hátra. Víger. Nauz. Oldalháló. Balló. Kis. Víger. Nauz. Magda. Percben járunk. Egyenlőre még mindig 1-0 az eredmény. Balló. Szélt tévesztett lövése. Nauz. Szilágyi. A legutóbbi fordulóban a Turulány nagy csatában 2-1-re győzte le a Blue Hétfőt, a fészeképítők pedig szabadnapos volt, hiszen a Gallon Kft. Vel játszott volna, azonban ugye, mint tudjuk, a Gallon Kft. Visszalépett a további küzdelmektől, így a fészek mérkőzés nélkül maradt a múlt héten. Itt járt egy kipihent, úgymond kipihent társaság lehet a pályán. Már nem vagyok benne biztos, hogy túl sokat számít. Hogy most egy héten nem játszik egy együttes itt az első osztályban. Kis Gábor várja, hogy mozogjanak felé a társak, hogy tudja passzolni a labdát. Fekete. Knauz. Knauz. Szilágyi. Kis Robert. Spanner. Magda. Kis. Magda még. Aztán Kis lövi el. Passzolni szerette volna inkább. Futtatni a bal oldalon Magdát, azonban túl erős volt a labda. Ezt nem lehetett elérni. Van még hátra az első játék részből, és 1-0-ra vezet a lista vezető. Való. Volt ebbe tovább. Spanner csúszott be. Való bedobása. Magda. Aztán Vinicai érkezik, és kiöklözi a játékszert. Mm-hmm.
Kis Gábor. Kis Róbert. Vinicei. Knauz. Knauz meg tudta őrizni a labdát, és tovább is tudta passzolni. Szilágyi azonban elveszti a játékszert. Marad a támadás joga a fészeknél. Knauz fölé. Knauz dobja haza. Víger. Szilágyi. Magda. Szilágyi. Fekete tolja fölé a labdát. Kis. Víger. Spanner. Magda. Knauz. Balló próbálta szerelni. Szilágyi. Knauz. Jó volt a szerelés. Erről vágódott ki a labda, így a turul dobhat. Kis Róbert dobta haza a labdát, fekete. Balló érkezik hátra. Nincs könnyű dolga egyik csapatnak sem. A fészeképítők és a turul lány is meglehetősen jól védekezik, azonban pont amikor ezt kimondom, Knauz egyenlít. Nem volt előtte ember, és ki is lőtte a bal alsó sarkot. Fekete nem ért le. 1-1 tehát a 24. percben. Magda. Szilágyi. Spanner. Lövés, kapufa. És a kilágódó labdát pedig Víger nem tudja kapura tenni. Marad az 1-1. Most a fészeképítők megfordíthatta volna az eredményt. Nagy lehetőség volt. Víger. Tovább tudják vinni a narancsmezesek. Szilágyi és egy újabb kapufa. Most a felső lécről vágódik vissza a mezőnybe. Robert nem tudta átjátszani a túloldalra a labdát. Kifelé jár a szabadrúgás. Az első félidő utolsó percében járunk. Balló. Knauz. Magda, üresen. Balló, túlcifrázták. Magda talán el is vállalhatta volna a lövést. Ő nem tette. Ballónak gurította el a labdát, aki érkezett. Azonban vele együtt érkezett Spanner László is. Aki szögletre mentett.
Véger pedig most Magdát előzte meg. Letelt az első félidő rendes játékideje. Ezek már a hosszabbítás másodpercei. Valló cselezget. Túl kombinálta. És már nincs is idő a bedobásra. A félidő eredménye tehát. Duru lányfészek építők 1-1. Magda. Megkezdődött időközben a második félidő. 1-1 a mérkőzés állása. Kis. Farkas. Véger. Őrsi. Magda végzi majd a szabad rúgást. 27. percben. Véger. Spanner László. Szilágyi, szép gól. Ismét egy bedobás szituáció. Spanner László bedobását Szilágyi lőtte jobbal kapásból a kapura. És ez volt a jó megoldás, hiszen Fekete nem tudta hárítani a lövést. A 27. percben tehát megfordítja az eredményt a fészeképítők 2-1. Kis. Véger indulhat meg 1-1-ben. Véger még, és Fekete lábbal hárít. Megpróbáltam mellette gurítani a labdát, az azonban nem sikerült. A Turó kapusa most a helyén volt. Kis Róbert vágja ki. Véger. Farkas. Vinicai jött ki a kapujából jókor. Magda. Őrsi. Spanner. Kis. Molnár nem érte el. Kis Róbert. Kis Gábor. Véger szerzi meg. Spanner megtette volna be középre. A Fészek 4-es számú játékos azonban lekésett a beadásról. Magda. Fekete nagyot hibázott. Ki szerette volna passzolni a labdát, azonban Őrsi lefülelte az átadást, és egyből a kapuba vágta azt, mármint a labdát. A 29. percben tehát növeli előnyét a fészeképítők, 3-1 az eredmény. A gólszerző pedig Őrsi József, aki vezeti a gólövő listát az első osztályban, és most megint csak gyarapítja góljai számát. Nem is volt olyan mérkőzés talán, amikor ő letalált volna be az ellenfél hálójába. Spanner. Kis Gáborról vágódott le Véger.
Fekete hárít most. Hát Farkas azért szorongatta elég rendesen Spanner Lászlót a hatoson belül. Balló. Magda. Balló viszi tovább, aztán Magdához passzol ismét. Knauz és Vinicai együttes erővel szabadították fel a fészek kapuját. Időlegesen azonban, hiszen szögletet rúghat most a turullány. Magda őrsőről vágódik le, és a szögletet bedobásra váltják a kékmezesek. Vinicai húzza le a levegőből a labdát. Víger viszi tovább, hosszan tolja meg, kint van. Aztán sportszerűtlenül kirúgja a labdát a pályán kívülre, a palánkon kívülre. Magda. Őrsi. Szépen sarokkal tette tovább, Víger. Spanner László. Őrsi. Szép csel. Aztán feketéről jön ki, Víger pedig bevágja a labdát a turul hálójában. 4-1. A 32. perc, és a fészek építő igencsak meglepi most a turulány együttesét. Magda. Kis Róbert. Kis Róbert még elesik. 2 perces kiállítás. Zsidai Attila a vétkes, és meglehetősen közelről, mint egy 7,5 méterről jár a szabadrúgás a turullánynak. Most foglalja el pozícióját a sorfal. Magda. Molnár, gól! Ez egy szép szabadrúgás kombináció volt a 32. percben. Már is válaszol a turullány. 2-4 ezzel az eredmény. Molnár második gólja a találkozón. Kis Gábor. Magda. Távoli lövés, Vinicai hárít. Aztán Knauz emeli ki. A Köfém sportcsarnok plafonját érte a labda. Így játékvezetői feldobással folytatódott a játék. Gábor. Fölé. Vinicai. Magda. Schneider. Balló. Aztán Knauz. Majd Víger. Magda. Balló. Schneider. Vinicainak kellett tornásznia. Molnár Tamás érkezik a szöglethez. Balló, nagy lövés, Vinicai tornázza ki ismét a labdát. Egy újabb szöglet, most a másik oldalról.
Magda be, élesen középre. Vinicainak kellett ismét hárítania. Magda, ez most Knauszról levágódik. Bedobás. Kis Gábor teljesen üresen le is vehette volna akár a labdát, ő inkább befejelte középre. Ott azonban nem volt játékos társ, ahova a labda érkezett. Kis Gábor. Schneider. Balló. Knausz vágja ki. Kis Gábor. Schneider. Zelei. Knauz. Szép gól. Egy kontraakció a fészek részéről. Knauz futott el a jobb oldalon, kapta is a labdát, és laposan a turul kapujába lőtt. Knauz második gólja, a 37. percben járunk, és 5-2 a fészeképítők javára. Kis Gábor adja haza Feketének. Schneider. Knauz. A védelemben is hatékony a fészek kettes számú játékosa. Kis Gábor. Balló a kapufát találja el. Vinicai. Kis Gábor. Schneider. Balló. Molnár, így újabb kapufa, most a baloldali, és most Molnár Tamás találta el azt. 39. perc. 5-2-es fészek vezetés. Knauz. Balló. És aztán Knauz kijavítja hibáját, aztán megint ront, és megint javít. Hát mi folyik itt a pályán, kérem? Knauz és a turul támadók párharca. Spanner. Knauz. Zsédej. Magda. Molnár. Szép volt a csel, és Vinicai szedi össze. Viger. Molnár támadja le. A turul dobhat. Magda. Viger. Ellőtte egyből. Schneider. Fekete. Kis Gábor. Schneider, majd ismét Kis Gábor a labdával. Magda. Farkas. És csúnyán eldőtte a kapu mellé, fölé. Ebben a helyzetben is több volt, úgy érzem. Viger. Kis Gábor támasztotta meg hátulról. Maradott a labda mögött, Spanner megörítja le, Kis Gáborról vágódik ki.
10 perc van hátra a találkozóból, és 5-2-re vezet a fészeképítők együttese. Túl sokat sétált előre Spanner. Így a turullány dobhat. Kis Gábor inkább lábbal végezte el ezt a szituációt. Magda, Farkas. Nem érkezett merette Schneider, nem értették meg egymást. Úgy tűnik, hogy a turullány együttese annak tudatában, hogy ők már a pontvadászat élén végeznek ősszel, már nem erőltetik meg magukat, és kiengedtek. Ennek köszönhetően most a fészeképítők igencsak megleckészteti a kékmezeseket. Schneider adta most el a labdát. Spanner. Kis Gábor, Magda, Kozár. Az elejé lábáról pattan tovább a labda. Kis Gábor. Balló, Schneider. Az elejé. Balló szerzi vissza, gyönyörű cselek. Aztán egy kötény. Majd végül Vinicai a végállomás. Kis Gábor. Farkas. Fekete. Együttestől kapott ki idén a 13 forduló alatt, illetve 12 forduló alatt eddig a Mercurius-tól 3-0-ra és a Bombontól 6-0-ra. Alig több mint 5 perc a hátra lévő idő. És a fészeképítő 5-2-re vezet. Magda fején csúszik meg a labda. Szögle. Spanner, Kis Gábor. Dobja haza. Vinicai. Spanner. Farkas, Balló. Vinicairól jön ki. Kis Robert. Farkas, Schneider, Spanner. Zsédej. Fekete. A turul megpróbál felzárkózni. Megpróbál gólhelyzetbe kerülni. Egyelőre nem sok sikerrel. Kis. Farkas. Balló. Zsédej szereli. Farkas, azt pattam vissza a labda. Schneider.
szöglet. Balló nem talált el jól a labdát. Kis Gábor. Víger. Zelei. Kirúgás. Schneider. Kis Róbert. Hozzá most majd, hogy nem saját kapuját veszélyeztette. Azon a labda elkerülte a fészek ketrecét. Való végzi el a szögletet, és Vinicai szedi össze a labdát végül. Víger. Kis Róbert. És Vinicai visszaért a kapujába. Farkas István elől rúgta ki a labdát. Schneider. Kis Róbert. Balló. Spanner lépett közbe. Két turuljátékos a földön. Mert tovább a játék. Szilágyi. Spanner. Fekete jön ki a kapujából. A labda bent volt a hatos vonalon belül. Hiába reklamálnak a narancsmezesek. Aztán két perces kiállítás reklamálásért. A fészeképítők együttesében Spanner László a kiállított labdarúgó. Ember előnyben tehát most a Turullány. Kevesebb, mint 3 perccel van hátra, illetve kevesebb, mint 3 perce van hátra a Turulnak, hogy felzárkózzon. Azonban az előny az idő ilyetén előre haladtával már igencsak tetemesnek mondható. Bár akármi történhet, hiszen már nem egyszer megesett a kispálya történetében, sőt idén is már volt erre példa, hogy 1 perc alatt több gólt is rúgjon egy csapat. Kis. Víger. Schneider. Kis. És Vinicai a lehetetlent is megdobja. Balló rám lábáról pattant volna a kapu felé. A labda azonban mint egy 20 centivel a gólvonal előtt. Vinicai hárított, most azonban tehetetlen. Farkas érkezett középen, és szépít. 5-3-ra alakítja ezzel az eredményt a 49. percben. Kihasználta tehát az ember előnyt a Turullány. Fekete. Schneider. Megkezdődött az utolsó perc. Kis. Balló, óriási lehetőség volt. Üres volt a kapu, és Balló egyből lőtt. Egy picit éles szögből. Fölé szállt a labda. Maradt tehát az 5-3-as fészek vezetés. Kiegészült a narancsvezes együttes. Schneider. Kis. Kis Róbert, Kis Gábor, Balló. Hozzárúgja ki a labdát, Kis Gábor fejeli vissza, Farkas szerezheti meg, Schneider. Farkas szó párbaja. A játékvezetőnek kellett közbeavatkozni, és mindkét játékost 2 percre küldi ki. Azt hiszem, felesleges most ez a szigor, úgy érzem. Kis. Kis.
letelt már a rendes játékidő. Ügyezzen, itt változás már nem lesz az eredményben, így is van. A végeredmény tehát Tirolán fészeképítő 3-5, ami meglepetésnek mondható. A 13. fordulóban a kiírt sorsolástól eltérően 3 mérkőzéssel kevesebbet játszottak a csapatok. Azonban a 8. fordulóból elmaradt Fedél Kft. Bádogos összecsapást ezen a héten játszották le. Lássuk az összefoglalókat. Az őszi idény utolsó játékhetét egy a 8. fordulóból elhalasztott mérkőzés nyitotta. A Bádogosnak nagyon be kellett osztania erejét a Fedél Kft. Ellen, hiszen a kékmezesekre a derbi után még egy összecsapás várt. A találkozó elején kiegyenlített volt a játék. A Bádogos támadott többet, azonban kapura mégis a Fedél Kft. Játékosai voltak veszélyesebbek. 2-1-es Fedél vezetésnél pihenhettek a csapatok. Fordulás után a fehérmezesek egyértelműen átvették az irányítást, s ezt a gólok számában is hangsúlyozták. A Bádogos hiába próbálta, ekkor már nem tudta tartani a lépést. A végeredmény 6-2 a Fedél Kft. Javára. Kicsit tartottunk a mérkőzéstől. Általában vétlen csapat ilyenkor meg szokta járni, de úgy érzem, hogy fejben, meg fizikálisan is koncentráltunk, és szépen lehoztuk a meccset. Az első félidő azért még igen szoros volt. Igen. Hát az első félidőben nem igen szokott eldőlni a mérkőzés. Hát azért jó csapatok vannak az első osztályban, elég kiegyenített a mezőny, és hát erővel a végét jobban bírtuk fejbe is, erővel is. A Bádogos úgy tűnt belelendült a játékba, hiszen a Blue hétfő elleni találkozón rögtön az első támadásból bevette ellenfele kapuját. A folytatásban a nagy küzdelem dominált a pályán, persze ebbe az is belefért, hogy a Blue hétfő egyenlített. Ezután is sokszor állomásoztak az együttesek a másik kapuja előterében. Erre bizony a fehérmezesek rá is fáztak, hiszen egy kontrából a Bádogos ismét előnyhöz jutott. A második félidőben a Blue hétfő birtokolta többet a labdát, azonban a mezőny fölénye sokáig meddőnek bizonyult. A Bádogos egy ember előnyt kihasználva növelte előnyét, és a Fort őrizni is tudta a találkozó végéig. A meccset 3-1-re nyerte a Bádogos. Előttünk ők már lejátszottak egy mérkőzést, pörgősebben léptek pályára. Ők hát egy kicsit öreg urasan, és úgy érez, hogy icipicit fejbe talán ezáltal le is kezeltük őket, hogy ők már túl vannak egy mérkőzésen, hátra könnyebb lesz majd őket kétvára fektetni. Jobbak voltak, el kell ismerni, jobbak voltak, össze-vissza játszottunk, ami hát majd később ebben jobb is, hogy jön az őszi szünet, mert ez viszonyatos gyenge játék volt, amit majd bemutattuk. Többre számítottunk, de maradjunk ennyiben, hogy ezt az évet letudjuk. Elég ez, volt jó, rosszabb. Most úgy, ahogy a második meccsen kezdett a csapat összeállni, lehet, hogy mindig két meccset kéne egymás után játszani, és akkor egyiket biztos megnyernénk. Hogyan értékeled az őszi idény? Hát egyetlen nagy hiba, hogy minden egyes mérkőzést más-más felállásban játszottunk. Volt, amikor egy cserese volt, tehát ha igazániból, hogyha azt összet el tudnánk kérni a Bádogosnál, hogy legalább 2-3 csere és hasonló felállással, akkor sokkal, de sokkal előrébb tartanánk, mint ami jelenleg. És mondd, hát nincs semmi probléma, megyünk tovább. A Mercurius-tusnak a biztos dobogó közelség, míg a Cooper SC-nek a 8. hely megőrzése volt a tét a két gárda összecsapásán. Nem kímélték egymást a játékosok, így szikrázó találkák tarkították a helyzetekben is bővelkedő első félidőt. A papírformának megfelelően a Mercurius szerzett vezetést, majd előnyét büntetőből növelte a piros-kék együttes. A Cooper fordulás után sem adta fel, letámadott, azonban eredménytelenül. A Mercurius Tours biztos játékkal termelte tovább a gólokat, s végül 5-0-ra nyerte a találkozót. Jobbak voltak, azt be kell ismerni, megérdemelték a győzelmet, de úgy érzem, hogy nem ennyivel. Kicsit a játékvezetők is, hát nem igazán voltak a helyzet magaslatán. Miként értékeled egyébként az őszi idényt? Hát igen, a vége felé már szép sikerünk voltak, ugye a Femsziszen is veretlenül jutottunk tovább, a Turult is sikerült megvernünk. Hát sajnos a búcsú, azzal adósok maradtunk, de majd remélem át tudjuk ezt a menteni a következő szezonra is. Úgy gondoltuk, hogy ők az egyik legnehezebb ellenfelünk lettek volna, de hát nem tudom, most minden összejött. Ellentétben a múlt heti programmal, akkor semmi sem sikerült, most meg minden összejött. Nem voltunk sokkal jobbak fizikailag sem, játékban talán. Hogyan értékeled az őszi idényt? Hát azt hiszem, hogy felemás teljesítményt nyújtottunk egész őszi idénybe. Hát gyűjtögettük a pontokat, amennyire tudtuk. Aztán jött a segítség, így már jobb, így már sokkal jobb, könnyebb nekünk.
Megpróbáltuk minél több pontot szerezni, mert jövőre ők már nem tudnak jönni, és nélkülük kell helytállnunk a bajnokságban. A szép hőszeder Bombon volt összecsapáson az első percek nagy helyzetei után a Bombon szerzett vezetést. Mindkét együttesnek csak is a győzelem lett volna elfogadható eredmény, hiszen a Bombonnak az élbolytagság, míg a szép hőnek a kieső régiótól való ellépést jelentette volna diadalért járó 3 pont. Az első félidőben az újonc szép hő tűnt elszántabbnak, s gyors egyenlítése után el is húzott a fehérmezesektől. Fordulás után a Bombonnak továbbra sem ment a játék, a Szeder pedig egyre nagyobb kedvel futballozott. A nagy kedvhez és lendülethez impozáns támadások, no és gólok is párosultak. A játékrész közepétől letámadott a Bombon, ekkortól szinte csak a szép hő tér felén volt a labda. 6-2-es állásról végül egy gólra felzárkózott a Bombonból, egyenlíteni azonban már nem tudott, így a végeredmény 6-5 a szép hő Szeder javára. Minden mérkőzésen, most ez lehet, hogy nehéz elinni, meg a helyezésünkben talán nem úgy látszik, nagyon próbálunk nyerni, és aki azért eddig figyelme kísérte a mérkőzéseinket, még a vereséget is szenvedtünk, nem hiszem, hogy mennyivel alárendeltebb szerepet játszottunk volna, nem igazán jöttek úgy az eredmények, hogy szerettük volna, de most úgy érzem, hogy azért helyzetben is ott voltunk ezzel a csapattal, pedig ők mennyivel feljebb vannak. Igen, most úgy érzem, mindenhol kijött a lépés. Igen, de én még úgy érzem, hogy most is ezt a helyzeteknél még pontosabbak lehettünk volna, de hát ennyi volt benne, szerencsére ők egyel kevesebb gólt rúgtak, ez minden meccsen elég lenne tulajdonképpen. Talán, hogyha még egy perc van a mérkőzésből, akkor kiegyenlítetek. Hát benne volt a végén már a pakliba, csak hát már ezt nem a végre kellett volna hagyni. Sajnos ezt már meg kellett volna az elején nyerni ezt a meccset. Már érett a sorozatos döntetlenek, meg minden benne volt. Még örülhetünk, hogy csak 6-5. Igen, úgy tűnt, hogy a mérkőzés elején és közepén, hogy mintha a Bombon játék tudása idő előtt téli pihenőre vonult volna. Hát igen, úgy néz ki, hogy idő előtt pihenőre mentünk, de hát nem mondhatni, mert tornákra meg megyünk, és ott meg jó szerepel a csapat, úgy legalábbis átlagban, de úgy néz ki, hogy itthon nem megy már. A 8. fordulóból elmaradt mérkőzés eredménye Fedél Kft. Bádogos 6-2. A 13., azaz az utolsó őszi forduló eredményei Sünni és barátai Klubfeca mérkőzés nélkül 0-3, Bádogos Blue Hétfő 3-1, Mercurius Tours Cooper 5-0, Korral C plusz V mérkőzés nélkül 0-3, Szépfő Szeder Bombon Bolt 6-5 és Turulány Fészeképítők 3-5. A bajnokság őszi végeredménye első a Turulány 27 ponttal, második a Fedél Kft. 26 ponttal, harmadik a Mercurius Tours 25 ponttal, és negyedik a C plusz V szintén 25 ponttal. 5. a Bombon Bolt 21-jel, 6. a Blue Hétfő 20-szal, 7. a Klubfeca 15 ponttal, 8. a Fészeképítők 14 és 9. a Bádogos szintén 14 ponttal, 10. a Cooper SC 13-mal, 11. a Szép Hő Szeder 10-zel, 12. a Sünni és barátai 7-tel, 13. a Korral 7 ponttal. Az 1B-ben is befejeződött a bajnokság őszi idénye. A 13. fordulóban a Zöldker 96 Kft. A MÁV gépészettel találkozott a végeredmény 1-7. Dekkebóelese Fehérvár Horgász volt 3-2, Vízmű VT Transman Fevita 2-4, Shellgáz Lancaster-Film 2-3-7, Polyák BT Mástészta 4-2, Truck Trailer SC Hungária Taxi 4-2, Ságépítő RT Maratonsport 1-3. A bajnokságot ősszel a Maratonsport zárta, az első helyen 33 ponttal, második a Fevita szintén 33 ponttal, és harmadik a MÁV Gépészet Alba Kerámia 57 Kft. 30 ponttal. Negyedik a Polyák BT 25 ponttal, és ötödik a Truck Trailer SC szintén 25 ponttal. Hatodik a Dekkebóerese 24-jel. Majd egy kis szünet, 7. a Zöldker 16-tal, 8. a Ságépítő 16 ponttal, 9. a Vízmű VT Transman 15-tel, 10. a Lancaster-Film szintén 15 ponttal, 11. a Hungária Taxi 13-mal, 12. a Mástészta 11-jel, 13. a Fehérvár Horgászbolt 9-szer és 14. a Shellgáz 0 ponttal. Kedves nézőink, az idei évre búcsúzik a kis pálya. A bajnokság tavaszi idénye márciusban rajtol ismét, terveink szerint akkor is figyelemmel követjük majd az eseményeket. Ezúton szeretnék kellemes karácsonyi ünnepeket kívánni munkatársaim nevében is, no és persze boldog új évet. A viszontlátásra!